darabnak a címe Arany János nyomán a bajusz. Fogadják őket is nagy szeretettel.
Azt a... Iciri-piciri bajusz. No problemo. Varázsolni egy nagy bajuszkát. Kinyújtani nyelvet. Venni levegőt. Nem venni. Venni levegőt. Nem venni. Hát de, doktor úr, akkor most venni, vagy nem venni? Venni, venni. Krampus ficus crocodilus asparatus. Krampus ficus crocodilus asparatus. Táskát. Meg kell kenni kígyóhájjal, medvezsírral. Aztán medvezsírral, kígyóhájjal. És végül kígyóhájjal, medvezsírral. Kígyóhájjal, medvezsírral, medvezsírral, kígyóhájjal. Krampus ficus crocodilus. Feküdni kell, enni semmit. Pedig nem bolond ember ám ő, nádájában pénz egy bögre, azon kívül juha, ökre és szamara volt néki. Sőt, már az is igaz, hogy már régóta ott ülne a bírói széken. Azaz, mert fenem ott tehetős. Tiszta röfög benne az óban. Libájuszkálnak a tóban, tehén még az udvarában. Szalonnák lógnak a kamrában, nincs tartozásra a kocsmába. Szóval gazdag, de mi haszna, ha nincsen bajsza? Pucérszájjal nincs tekintély. Nincs. Pucérszájjal nem lehet törvényt ülni. Nem bizony. Kormányozni, szónokolni. Hiába minden, ide bizony bajusz kell. Lesz bajusz a szügyölnek, igen bizony szegénynek. Lesz bajusz a szügyölnek, igen bizony szegénynek. Na, érzi már, hogy javult? Na. Semmit sem értek, úra! Semmit. Biztosan megverték szemmel. Rontás van rajta. Hűha! Rontás van rajta! Nincs bajusz a szügyölnek, igen bizony szegénynek. Nincs bajusz a szügyölnek, igen bizony szegénynek. Nincs bajusz a szügyölnek, igen bizony szegénynek. Na és a fizetség? Fizetség? Adok én neked olyan fizetséget! Kilenc holló fartollát kell éjfélkor a keresztútnál elégetni, hamujával kenegetni. Úgy van, jó lesz az! Jobb lesz, ha 9 felé vágjuk a gatyamadzagját. Meg kell főzni útszéli lapulevéllel. Hallottad a gatyamadzsagját? 3 marék ánis magot kell összekeverni egy kis büröklével. Inkább egy kis pálinkát. Nekem is. Lógassuk bele a kútba. Kössük fel lábbal a gerendára. Bajuszanő szügyölnek, igen bizony szegénynek. Bajuszanő szügyölnek, igen bizony szegénynek. Engedjük, kössük fel, füstöljük, kenjük be. Engedjük, kössük fel, füstöljük. Egy arany, aki elfogja az átkulat kuruzslót. 10 arany! 100 arany! Történt, hogy bátor, olácigányok, tudva levő nagy zsiványok kóbordának a vidéken. Vigyál egy kis
füstölt oldalt, lisztszalonna főzölék. Sonka,